Vannak nagyon furcsa magyar ételek, ugye? Például a gyümölcsleves, a mákos tészta, túros tészta szalonnával, vagy a sült vér. Sült vér? Igen, a magyarok néha esznek sült vért. Ezekről beszélek most ebben a videóban, és ezekről olvashatsz az Easy Hungarian magazinban. Az Easy Hungarian magazint nézd meg a patreon.com/easyhungarian oldalon, és ott olvas magyarul érdekes sztorikról, emberekről, Magyarországról és magyarokról. Na, az igaz, hogy tényleg vannak olyan magyar ételek, amik nagyon furcsák, vagy nagyon furcsának tűnnek, és azt gondolom, hogy két típus van, két csoport. Az egyik csoportban vannak azok a magyar ételek, amik nekünk, magyar embereknek mindennapiak, teljesen normálisak. Például gyakran eszünk otthon gyümölcslevest. A gyümölcsleves egy édes, hideg leves, például az iskolában a menzán, tehát a menza az iskolai étterem, az iskolában a menzán gyakran meleg gyümölcslevest adnak, az szerintem is furcsa, de szerintem minden család, vagy sok család eszik otthon hideg gyümölcslevest. Ez egy édes dolog, de nem desszert, hanem egy első fogás, egy leves. Én körülbelül 25 éves voltam, amikor először beszélgettem a gyümölcslevesről egy diákkal, egy külföldi diákkal, aki magyarul tanult, és ő mondta, hogy itt él Magyarországon, és nagyon furcsa, mert azt látja, hogy mi, magyarok, egy desszertet, egy édes, gyümölcsös dolgot, egy desszertet eszünk ebéd előtt, és nem az ebéd végén. És ez a gyümölcsleves. És utána is tényleg sok diák mondta mindig, hogy a gyümölcsleves, oké, finom, de ez egy desszert, és nem egy leves. Miért az ebéd elején esszük, és nem a végén? Nagyon népszerű étel a magyar családokban is, és az iskolai menzán is a túros tészta szalonnával. És gyakran hallom azt a diákoktól, akik magyarul tanulnak, hogy ez is nagyon furcsa. És nem tudom pontosan, hogy miért furcsa ez. Ha most nézitek ezt a videót, és nektek is furcsa a túros tészta, tehát te is azt gondolod, hogy ez egy nagyon furcsa étel, akkor írj kommentet, és írd meg, hogy miért. Nagyon kíváncsi vagyok tényleg, mert nekem magyarként ez tényleg teljesen normális. Túros tészta szalonnával, és nem tudom, hogy miért lehet furcsa másoknak. Van még egy olyan étel, ami szerintem mindennapos itthon is, és az iskolában is, a menzákon. Ez a mákos tészta. A mák elég népszerű Magyarországon. Van mákos tészta, vannak mákos sütemények, szóval elég gyakran használjuk, és sok diák azt gondolja, hogy ezzel valamilyen illegális dolgot csinálunk, mert ugye a mákból készítik az ópiumot, ez igaz, de ez nem drog, amikor mi mákot eszünk, az csak mák, mert ha ópiumot akarunk csinálni, gondolom, hogy valamilyen más technológiát kell alkalmazni, de mi csak a mákot kicsi cukorral összekeverjük, kicsi cukrot teszünk hozzá, és rátesszük a tésztára. De tudom, hogy sok országban ezt nem eszik az emberek, nem esznek mákot. Például Csehországban is vannak mákos ételek, úgyhogy nem Magyarország az egyetlen. Tehát a gyümölcsleves, a túros tészta, a mákos tészta olyan ételek, amiket tényleg minden család eszik, vagy majdnem minden család, de sok külföldinek furcsák. És vannak olyan ételek, amik nem csak a külföldieknek furcsák, hanem sok magyar embernek is. Nekem, és szerintem sok magyar embernek furcsa vagy bizarr, például a sült vér. Sült vér, igen.
amikor gyerek voltam, akkor ezt gyakran készítették. Ma már nem nagyon gyakran, de gyerekkoromban minden télen volt disznóvágás. Ez azt jelenti, hogy van egy nagy disznó, 120 kilós, vagy több, 300 kiló, nem tudom, és ezt a disznót megölik, és csinálnak a húsából kolbászt, sonkát, stb. És ennek a disznónak minden részét megették, tehát nem csak a húsát, hanem a fülét, az orrát, a bőrét, mindent, a vérét is. A sültvért úgy csinálták, hogy hagymával együtt megsütötték, és szerintem ez nagyon undorító, és nem csak azért, mert vegetáriánus vagyok. Régen, amikor ettem húst, akkor is azt gondoltam, hogy ez nagyon barbár dolog. És van egy másik étel is, ami a disznóvágáshoz kapcsolódik, ez a kocsonya. Na, az szerintem olyan, mint egy horrorfilm, mintha egy horrorfilmben lenne. A kocsonya olyan, mint egy aszpik, és ebben az aszpikban van a disznó füle, farka, orra, kicsi bőre, hús is. És talán ez nem csak Magyarországon jellemző, ez nem egy magyar specialitás, de nekem nagyon furcsa volt mindig, és én soha nem ettem kocsonyát, vagy sültvért, és nem is fogok. És azt gondolom, hogy minden országban vannak olyan ételek, amik nagyon sokkolóak, nagyon furcsák, bizarrak, de vannak olyanok is, amikről lehet, hogy te azt gondolod, hogy normális, mindennapos, de például nekem, vagy egy magyar embernek, egy külföldinek nagyon furcsa lenne. Olyan ételeket biztosan lehet találni a te országodban, vagy a te kultúrádban is, amik tényleg teljesen normálisak, de egy külföldinek furcsák lehetnek. Például Amerikában, és talán Angliában is, azt nem tudom, de szerintem Amerikában elég gyakori a mogyoró-vajas kenyér. A mogyoró-vaj például itt van. Mogyoró-vajas kenyér elég gyakori, és ezt néha lekvárral eszik. És ez itt Magyarországon egyáltalán nem gyakori, itt Magyarországon szinte egyáltalán nem eszünk mogyoró-vajas kenyeret lekvárral, sőt, a mogyoróvaj sem nagyon népszerű. Na, és én, amikor sokat sportolok, például van egy verseny, egy kenus verseny, akkor előtte, és a verseny közben is, általában mogyoróvajas lekváros kenyeret eszem, mert a mogyoróvajban sok a fehérje, a lekvárban sok a szénhidrát, vagyis a cukor, és ez a kettő együtt segít, és akkor sokáig tudok intenzíven mozogni, tehát a mogyoróvaj és a lekvár együtt nagyon sok energiát ad. És amikor a verseny előtt csinálom a mogyoróvajas lekváros szendvicseket, akkor mindenki, de tényleg mindenki azt gondolja, és mondja, hogy ez nagyon furcsa, mit eszel? És hogy hogyan lehet ezt megenni? És tényleg a magyarok soha nem láttak még mogyoróvajas lekváros kenyeret, pedig azt gondolom, hogy Amerikában ez nem furcsa, ez egyáltalán nem furcsa. Persze lehetnek olyan ételek, amik nem csak egy külföldinek furcsák, hanem abban az országban élő embereknek is. Voltam Amsterdamban, és vettem sós medvecukrot, mutatom, ez a sós medvecukor. A medvecukor, ez nagyon finom dolog szerintem. A medvecukor ez egy ilyen fekete gumicukor, nagyon érdekes íze van, ilyen kicsit ánizsos íze van. Én nagyon szeretem. Általában ez édes, a normális esetben édes. De Hollandiában csinálnak sós medvecukrot. Miért? Nem tudom. Nem tudom, nagyon bizarr szerintem. Én néha eszem egy darabot, de én nagyon szeretem a sót, a sóst ízt.
És amikor a kislányom megkóstolta, akkor ő csak azt tudta mondani, hogy miért? De miért? Miért? Miért csinálnak ilyet? Miért? És tényleg, amikor ezt megkóstolod, az első kérdés, ami eszedbe jut az, hogy miért? Ha te is ismersz ilyen sokkoló ételeket, akkor írd meg kommentben, hogy mi az. Ez lehet egy furcsa étel, ami a te országodban jellemző, tipikus, de írhatsz olyan ételekről is, amiket más országokban kóstoltál. Szóval írjatok kommentet furcsa ételekről, amikkel találkoztatok. És ezek lehetnek magyar ételek is, jó? Tehát furcsa magyar ételek is jöhetnek, ami nektek furcsa. Lehet, hogy nekem nem. Szóval írjatok kommentet, és ha szeretnétek erről olvasni, akkor gyertek az Easy Hungarian magazinba, és ha szeretnétek ilyen szuper témákról beszélgetni, akkor gyertek az Easy Hungarian klubba. A klubot is, és a magazint is megtaláljátok a patreon.com/Easy Hungarian oldalon. Írjatok kommentet, nézzetek sok Easy Hungarian videót, és jó tanulást kívánok! Sziasztok!